lehet menni és indítani. Assza mindenit, mekkora labda. És nincs ellens, úgyhogy ez egy 100%-os gólhelyzet. Krajcsovics előtt elhúzza Horváth Pellet, gól! 1-1, Krajcsovics kiegyenlít. Gratulálok, szép kis gólpassz volt itt az első fél időben az Ajka ellen. Mesélj, hogy érezted magad a pályán. Igen, valóban szépre sikeredett. Itt még a felkészülés elején vagyunk viszonylag, vagy mondhatni közepén. Még van két további meccsünk. Hát próbálunk olyan dolgokat gyakorolni, ami akár hasznos lehet a bajnokságba. Ez is, ez a gólpassz is abból eredt. Tehát akkor ezt majd gyakoroltátok edzéseken? Mondhatni igen, hogy ez egy bevett figura volt, vagy hát amennyire lehet ezt a forgatást figurának nevezni. Úgyhogy igen. Mondtad igen, hogy a felénél jártok, nagyjából milyen fizikai állapotban vagytok most? Igen, abszolút. Azt hiszem most volt a legnehezebb hetünk, úgyhogy nyilván fáradtak vagyunk, még jövő héten jön két meccs, szerdán és a hétvégén is, de fontos, hogy jó állapotba kerüljünk a második fél évre, úgyhogy ez alap. És milyen mentális állapotban vagytok egy olyan ősz után, ugye, amikor nem jöttek úgy az eredmények feltétlenül, ahogy azt ti is, meg a szurkolók is várták? Igen, ez abszolút igaz, tehát rosszul sikerült az első fél évünk, ezt ki lehet mondani. Hát próbáljuk felhozni magunkat, és egy sokkal jobb második fél évet csinálni, és elérni minél jobb pozíciót a bajnokságba. Mi az esetleg, amit tanultatok az ősszel, az őszi teljesítményetek alapján az NB2-ről, amit most lehet majd tavasszal hasznosítani? Abszolút egy nagyon kemény bajnokság, és azt hiszem, ha megnézzük, nagyon sok pontot is vesztettünk a végjátékokba. Talán ez a legfontosabb, hogy akár egy győztes meccset, vagy egy döntetlenre álló meccset ne bukjunk el az utolsó 1-2 percbe. A te egyéni teljesítményedre azért nem lehetett van, az 6 gólt is szereztél a bajnokságban. Aztán az ősz vége felé Bobágeri is kezdett feljönni rád, ugye egyébként te vagy a házi gólkirály, illetve most itt látjuk a felkészülés alatt, hogy a Krajcsovics Ábel is 2 gólt lőtt. Lehetnek ők kihívó itt tavasszal, itt a házi gólkirály címért? Mit gondolsz? Itt most nem a versengés a régen. Lényeg minden körül, hogy nekem is jól sikerült az első fél év, a Krajcsi is jön fel, de a Bobál is feljött az első fél év végére, ennek mindenki csak örül, és hát reménykedünk benne, hogy mind a hárman folytatjuk így a góllövést, és még valaki csatlakozik hozzánk. Optimistán várod a tavaszt? Abszolút, tehát máshogy nem is lehet. Muszáj optimistán hozzáállni, pozitív mentalitással, hogy ez egy jó fél év is lehet. És mit mondanál te jó fél évnek, mitől lenne jó fél év a tavaszotok? Hát azt hiszem, ha ezeket az egyszerű gólokat, hibákat, amiket kapunk, már kiavítjuk, és egy eredményekbe sikeresebb második fél évet zárunk, akkor már jó úton haladunk. A tabellát nézve miről lehet esetleg álmodozni? Most erről nem szeretnék nagyon sokat beszélni, ennél előrébb szeretnénk végezni.